Püli. Nem püli. Püli? Püli. Püli. Volt püli. Nem tudod, mi ez a püli? Nem tudom, de tovább olvasod, akkor lehet, hogy rájön. Majd talán rájövünk, akkor most az a feladat, hogy rákerülünk, hogy milyen állat a másik. Tudni? Ja nem, bocsánat, ez nem állat. Volk püli. Volk püli. Ja, valamiben, farkas valamiben. De? Igen, volk püli. Jó, akkor olvasd és akkor hátban rájön. A porban. Ja, pül, Pül. Tényleg, por. Ja, farkas a porban. Jó. Ja, ez már is jó. Ez egy básznyel, tehát ez egy mese. Állatmese. Fabula. Básznyel. Volk хотел поймать из стада овцу и зашел под ветер. Vétyer. Hogy? Vétyer. Ветер. Szél. Под ветер, чтобы на него весло пыл от стада. De mi az a stáda? Mi az a stád? A nyáj. Aha. Tehát Nyála? a farkas akart fogni a nyájból, akart fogni a nyájból, fajmát, ugye el akart kapni a nyájból. El akart kapni a nyájból ovcu, egy juhot. Egy juhot akar elkapni. Abszú, igen. És zaszól pod vétel, és szélben ment oda. Tehát, tehát széles padvétel, a pad az... Hát a pad az ugye alap, de... Nem, a szél felé ment, tehát bele ment, tehát széllel szembe ment. De nem prótyib, nincs csak, hogy prótyib. Szerintem az a lényege, hogy ne szimatolják meg, hogy jöjjön. Megnézhetem egy pillanat. Tehát széles szembe kell menni, mert hogyha nem széles szembe megy, akkor rögtön megszimatolják, hogy jön a farkas. Olyan sötét vagy, nem tudom elolvasni. Abszolút nem tudom, mert olyan sötét van. Padvétyer, na, jó, igen.